Én úgy gondolom, hogy a mai világban eljutott oda a művészet, hogy tulajdonképpen minden tevékenysége maszturbációnak tekinthető. Annyira megváltozott a világ, és annyira megváltozott az embereknek a befogadó képessége. Borzasztóan nagy bátorság, és talán nevezzük úgy, hogy elbizakodottság kell ahhoz, hogy valaki ma a 21. századnak ebben a nagyon-nagyon kritikus időszakában egy fotóalbumot hozzon létre. Ha arról beszélünk, hogy valaki állóképekkel akar valamit megmutatni a világból, akkor ez egy nagyon nagy kérdés, hogy kinek van arra türelme, hogy ezt végignézze. Én azt gondolom, hogy borzasztóan nagy bátorság, és talán nevezzük úgy, hogy elbizakodottság kell ahhoz, hogy valaki ma a 21. századnak ebben a nagyon-nagyon kritikus időszakában egy fotóalbumot hozzon létre. Én mégis úgy gondoltam, hogy nem egy, hanem 3 fotóalbumot hoztam létre, egyszerűen azért, mert szerettem volna valamit megmutatni a világból. Abból a világból, ami szerintem fenntarthatatlan, kezelhetetlen, átláthatatlan és tolerálhatatlan. Egy alkotó ember mindig sokkal sebezhetőbb és sokkal érzékenyebb, mint egy átlagember. Ebből következően sokkal erőteljesebb minden hatás, ami a hétköznapokban ér minket. Igazából ugyanezek a hatások rettenetes erővel hagynak nyomot az embereknek a lelkén, a hétköznapi embereknek a lelkén is, csak mivel nagyon megváltozott az embereknek az ingerküszöbe, és irtózatos mennyiségű információt, felesleges információt, akár videó, akár hírek, akár akusztikai formában, akár vizuális formában rettenetes mennyiségű információt kapnak az emberek, feldolgozhatatlanul és tolerálhatatlanul sokat. Kérdés, hogy mit tud ma valaki egyáltalán egy állóképpel kezdeni. Az állókép az nagyon beszédes. Nagyon sok gondolatot ki lehet fejezni egy állóképpel, sőt azt gondolom, hogy egy állókép bizonyos értelemben mozog, mert megindítja az embereknek a fantáziáját, és mindenféle érzéseket lehet közvetíteni ezekkel a képekkel oda-vissza. Aki nézi, az ugyanúgy érzéseket közvetít a kép felé, érzéseket közvetít a világ felé, hiszen valamilyen formában hat rá a kép. A kép pedig értelemszerűen annak az embernek, annak az alkotónak az érzéseit közvetíti, aki lefényképezte. Egy kép olyan, mint egy vers, mindig sűrítve vannak benne az információk, sűrítve vannak benne a mondani valók, tulajdonképpen egyetlen képbe megfogalmaz az ember egy kis rövid filmet. Én úgy érzem, hogy jelen pillanatban, miközben az emberiség a végromlásába rohan eszét vesztve, és tényleg kiszámítható, hogy milyen rettenetesen kevés időnk van hátra, mindeközben az emberiség egyénenként sem, és globálisan tömegként sem foglalkozik a halállal. A halállal mindig akkor kezdünk el foglalkozni, amikor így hirtelen pofon vág minket. Vagy azért, mert meghal egy szerettünk, vagy azért, mert mi kerülünk olyan élethelyzetbe, hogy majdnem meghalunk. És amikor csodával határos módon mégiscsak túlélünk egy balesetet, vagy egy szörnyű traumát, akkor úgy hirtelen megváltoznak a dolgok. A Wellnex című albumom motivációja az volt, hogy a férjemet érte egy rettenetesen súlyos autóbaleset,
ahol az autó ripityára tört, és ő a csodával határos módon életben maradt, és igazából olyan nagyon nagy fizikai sérülés, ami gyógyíthatatlan vagy maradandó lenne, nem is történt. Viszont annak az élménye, hogy valakivel pörög egy autó, ami megcsúszik egy vizes úton, mert defektet kap, annak a traumája nagyon nehezen feldolgozható. Engem mindig borzasztóan foglalkoztatott a halál. Egészen kis gyerekkoromtól kezdve foglalkoztatott. Annyira kicsi koromtól kezdve, amikor még a gyerekek ezzel a kérdéssel egyáltalán nem foglalkoznak. Egyrészt rettenetesen féltem tőle, másrészt megpróbáltam megérteni. Én mindig mindennel úgy voltam, hogy ami félelemmel töltött el, azt megpróbáltam megérteni. Kérdéseket tettem föl. Miért vagyunk itt a Földön? Miért születtünk meg, ha egyszer meghalunk? Mi a dolgunk? Van-e valami hivatásunk, dolgunk, feladatunk itt ezen az élettéren? Mennyiben más az ember, mint az élővilág többi tagja? Van-e valami különleges feladata? Miért kapott szabad akaratot? Miért tud gondolkodni? Miért ebben a formában gondolkodik? Miért képes kreativitásra? Miért képes alkotni? Miért rendelkezik alkotó energiával, hogyha nem használja? És hogyha használja, akkor hol a határ? Mire lehet használni? Mennyire lehet együttműködni az Istennek ebben a gyönyörű világában? Az Istent én soha nem egy szakállas gonosz bácsinak képzeltem el, aki megbünteti a rosszalkodókat. Úgy fogalmaztam meg, hogy eleve létező, nem teremtett, kezdettelen, végtelen. Szerintem nem nagyon van ennél pontosabb definíciója annak a hihetetlen kozmikus intelligenciának, aminek a segítségével, és amiből mi jelen pillanatban itt élünk jól-rosszul a Földön. Az, hogy most itt tart a világ, az azt mutatja, hogy zömében rosszul élünk itt a Földön. Rossz dolgokat teszünk, és rossz eszközöket használunk rossz célok elérésének az érdekében. Én elkészítettem 3 könyvet, 3 fotóalbumot, amiben, mivel író vagyok, elég sok szöveg is van, és próbáltam körüljárni ezekben az albumokban képek, és a szöveg segítségével, hogy tulajdonképpen mi most milyen helyzetben vagyunk. A Wellness című könyvnek az volt az apropója, hogy a férjem egy majdnem halálos balesetet szenvedett, egy autóbalesetet, ahol a nagyon kedvelt és szeretett sportautónk ripityára tört, de ezzel megóvta az ő életét. Hát gondolom, hogy nem kell magyarázni, hogy ez milyen irtózatos trauma volt az én számomra, ennek a gondolata, hogy én őt elveszíthetem. És hát természetesen az ő számára is milyen irtózatos trauma volt, hiszen fizikailag és lelkileg is összetört, és az ember a fizikai sérüléseket, azokat szerintem könnyebben heveri ki, mint a lelkieket. Mivel mind a kettőnket nagyon erőteljesen érintett ez a borzalmas baleset, és nagyon nehezen tudtuk rajta túltenni magunkat, ezért azt gondoltam, hogy ezt valahogy fel kéne dolgozni. És ugye egy alkotó ember, hogy máshogy próbál feldolgozni egy ilyen élményt, mint alkotással, elkezdtem fotózni. És ezek a fotók, ezek valami egészen érdekes és különleges módon tükrözték vissza az ő fájdalmát, az ő lelki és az ő fizikai fájdalmát. Úgy gondolom, hogy nem kerülhető ki a halál az ember gondolataiban.
meg lehet azt tenni, hogy az ember vállat rendít, és azt mondja, hogy nem számít majd. Akkor fogok vele foglalkozni, amikor itt áll a küszöbön, és elragad, és le lehet élni egy végtelen felelőtlen életet, végig nem gondolva, hogy tulajdonképpen milyen súlya van a mi tetteinknek és a cselekedeteinknek. Ha valaki gondol a halálra, akkor is kétféleképpen lehet rá reagálni. Vagy azt mondja, hogy úgyis meghalunk, és úgyis mindegy, tehát én gyakorlatilag büntetlenül megtettek bármit. És visszaélhetek másokkal, visszaélhetek önmagammal. Nem kell, hogy kihasználjam a lehetőségeimet, mert semminek nincs jelentősége. A másik fajta érzelem és gondolatvilág, amit kiválthat a halálnak a tudata, az pedig egy nagyon fokozott felelősség, amikor az ember pontosan a saját sérülékenysége és mulandósága okán jelentőséget tulajdonít a dolgoknak, jelentőséget tulajdonít önmagának, a világhoz való viszonyának, és felelősséggel kezd el tevékenykedni, felelősséggel alkot. Az alkotást azért említem ennyiszer, egyrészt, mert alkotó embernek tartom magamat, hiszen művész vagyok, művészként dolgozom. Másrészt azt gondolom, hogy ebben a Földön életnek nevezett társasjátékban a legesleg és legnagyobb adomány és a legesleg és legnagyobb lehetőség, hogy az ember rendelkezik azzal az istenmaggal, azzal a kreativitással, amivel csodálatos dolgokat tud létrehozni. Nyilván ugyanezzel a kreativitással létre lehet borzasztó dolgokat is hozni, hiszen erre számtalan példát látunk. De azt gondolom, hogyha valaki képes felelősen gondolkodni, akkor megtalálja a helyét és a szerepét a világban. Nem arról van szó, hogy nem lehet változtatni a dolgokon, mert hogy ne lehetne, hiszen az egyetlen állandó dolog a világon a változás. Minden folyamat, ami megtörténik velünk, időben előre haladva, az megismételhetetlen, visszafordíthatatlan lenyomat, és valamilyen energiaformában lenyomatként valószínűleg megmarad még az univerzumban is. Az, hogy mi örömet okozunk az embereknek, vagy keserűséget, alkotóként, teremtő energiaként, az szerintem mindenkinek a saját döntése, és lehet rosszul, és lehet jól dönteni. Én nem tartom etikusnak, hogyha valaki visszaél másokkal, és nem tartom etikusnak, hogyha egy alkotó ember azt gondolja, hogy ő olyan dolgokat hoz létre, amivel kárt okoz a világban, amivel tönkreteszi az élővilágot, tönkreteszi az emberek lelkét, tudatosan bánt, tudatos gonoszsággal irányítja a tetteit. Úgy gondolom, hogy a világon a leges legnagyobb felelősség és önmérséklet teremtő erő az a szépségnek a felismerése. Ez lehet, hogy most egy kicsit viccesen hangzik, hogy hogy jön ide a szépség, és hogy lehet egy háború ellen, vagy egy gonosz tett ellen szépséggel küzdeni, hát nyilván sehogy. És nem is azért említem ezt, mert fegyverként szeretném bárkinek ezt a lehetőséget a kezébe adni, hanem én arra jöttem rá, hogy a szépségnek a felismerése az egyre kevésbé adatott meg az embereknek. Olyan érdektelen ridegséggel képesek az emberek elmenni a legegyszerűbb hétköznapi szépségek mellett, de nevezzük nevén egy felhőt nem vesznek észre, egy virágszálat, egy levelet, tehát egy gyakorlatilag szinte semmit a természetnek a szépségeiből. És én úgy gondolom, hogyha valaki nem tart valamit szépnek, az nem fogja azt a valamit értékelni. Ha belegondolunk, az az ember, akit mi szeretünk, azt minden bizonnyal szépnek látjuk, annak okán, hogy szeretjük. Szeretjük a lelkét, szeretjük az értékeit, szeretjük a testét, szeretjük a látványát, tehát szépnek fogjuk tartani a saját gyerekünket is, hiszen belőlünk van, hiszen egy részünk.
Onnan kezdve, hogy valaki valamit szépnek tart, onnan kezdve elkezdi szeretni, megszereti, vigyázni kezd rá, mert hogy szép, mert nem akarja, hogy elmúljon, nem akarja elveszíteni a szépség nyújtotta élményt. És ez kialakít egyfajta felelősséget. És régen az emberek sokkal közelebb álltak a világhoz, és sokkal közelebb álltak a szépséghez. Ha megnézzük a 20. század elejé népművészeti alkotásokat, vagy a 19. századi népművészeti alkotásokat, hogy még korábbra ne is menjünk vissza, mert ez azért nem volt olyan rettenetesen régen. Ezek a népművészeti alkotások, ezek szépséget hordoztak. Fölmerül a kérdés, hogy miért jutott az eszébe az egyszerű hétköznapi embereknek, hogy az egyszerű hétköznapi tárgyaikat megdíszítsék valamivel, akár virágmotívumokkal, akár geometrikus formákkal. Nem volt mindegy, hogy egy teljes köcsög hogy néz ki, és nem volt mindegy. Nem volt mindegy, mert örültek az emberek annak, hogyha ünneplőként fölvehették a szép ruhájukat, örülhettek annak, hogyha szép tárgyakból ettek, ittak. Amikor elkezdődött a tömeggyártás, akkor így okafogyottá váltak ezek a dolgok, hiszen sokkal több energiába került elkészíteni egy ilyen kézműves tárgyat, mint egy műanyag bögrének a legyártása. De szerintem nem mindegy, hogy az ember miből iszik. Nem mindegy, hogy milyen tárgyakkal veszi körül magát. És nem mindegy, hogyha kilép az utcára, akkor tiszta levegőt szív, vagy nem szív tiszta levegőt. Nem mindegy, hogy friss tavaszi szellő csapódik az arcába, vagy valami keserves smog. Nem mindegy, hogy énekelnek a madarak a fákon, vagy nincsen madár. És nem mindegy, hogy egyáltalán vannak-e fák. És hogyha az ember halálközeli élménybe kerül, akkor szerintem ezek a dolgok felerősödnek. Volt egy nagyon kedves barátom, aki halálos beteg volt, és úgy került a kórházba, hogy mindenki azt hitte, hogy meghal. Ő is. És amikor bementem hozzá látogatóba, az első alkalommal, amikor már kijöhetett a kórházi szobából, és lementünk a kórháznak a kertjébe, akkor könyvbe lámadt a szeme, és azt mondta, hogy Istenem, milyen gyönyörű tud lenni egy fűszál. És ő ezt addig nem vette észre. De attól, hogy tudta, hogy meg fog halni, és igazából csak egy kis időt nyert, attól így fölértékelődtek a dolgok. És én azon gondolkodom, hogy miért kell egy végzetes helyzetbe kerülni ahhoz, hogy valaki észrevegye a körülötte lévő dolgokat, észrevegye a szépséget. Miért kell megtapasztalni a halált ahhoz, hogy egy kontroll legyen a lelkünkben, és odafigyeljünk egymásra, odafigyeljünk arra, hogy tisztelettel bánjunk a világ többi lényével, tisztelettel bánjunk önmagunkkal. Én ezzel a könyvvel ezeket a kérdéseket próbáltam körüljárni. Nyilván egy könyv, ami pár oldal, nem képes arra, hogy ilyen horderejű filozófiai kérdéseket körüljárjon. Nem is az volt a célom vele, hogy én mindent elmondjak, és minden információt elmondjak mindenkinek. Az volt a célom a könyvvel, hogy gondolatokat ébresszek és érzéseket. Az érzések talán még fontosabbak, mint a gondolat. Mert az érzések gondolatokká tudnak válni, de egy hideg, rideg, logikus gondolat soha nem tud érzéssé alakulni. Kiválthat érzést egy másik emberből, de a gondolatból nem lesz érzés. Ha viszont mi elzárjuk magunkat az érzésektől, és folyamatosan gondolatokkal, impulzusokkal, információkkal bombázzuk magunkat, és soha egyetlen pillanatig sem engedjük ezeket az érzéseket, sem átáramlani rajtunk, sem hatni nem engedjük magunkra, akkor azt hiszem, hogy megállíthatatlan az a hihetetlenül és mértéktelenül borzasztó folyamat, amibe most belesodorta magát az emberiség.
Nem azt mondom, hogy reggeltől estig rettegni kell a haláltól, de nem hátrány, ha néha azért gondolunk arra, hogy mi is meg fogunk halni, meg gondolunk arra, hogy bizony a világunk is, és jelen pillanatban azért, hogy ez a világ meddig él még, és az emberiség meddig lehet itt a Földön, az most ennek az itt élő emberiségnek a legalapvetőbb döntésein múlik. Döntetünk rosszul, és döntetünk jól. Ha nagyon-nagyon pessimista akarok lenni, akkor azt mondom, hogy már minden időn túl vagyunk. De ha csak egy milliómodnyi esély van arra, hogy most összekapjuk magunkat, és megpróbáljuk legalább lelassítani ezt a szörnyűséget, ami felé rohanunk, akkor ezt meg kell tenni. Úgyhogy én azt gondoltam, hogy ezzel a könyvvel megpróbálok hozzájárulni a világ megmentéséhez. Csupán annyival, hogy megpróbálok érzéseket kiváltani, és egy kicsit elgondolkodtatni.